Pest a Pestben. Test a testben, mint Budapest Pestben. A hetedik feles után azt sem tudom, hol vagyok most, Budán vagy Pesten. Ahogy a Rákóczi volt régen kurvára kint, úgy most a Gubacsin vannak kint. Sokan mondják, mi vagyunk Európa bárja és pápja. Hogy igaz, azt már csak a külföldi tőke látja. Budapestől a kombinó és metró is utólag rájön, nem ciki a légkondi. Pest és Buda gyermeke talán lehet Margarit szigete, ahol lepránsok vagy nyulak éltek, s ki tudja, de már csak fiatalok, hippik, csövik futó otthona, amikor éppen nem szatírok mutogatnak. Ki ne hagyjam Budapestjéből bulis királyait, közelébe Beselényit, Blaha Lujzát, aki nem klauzál, és itt a királyoknál még a fakabátok is ritkán, csak pár taxis szokott verni fiatal által rendelt, másodállásban überezős taxis kollégákat. Budapest pesti estje benne van a Pestiesben, a Szabadságtéren, a Láncid közelében, és fent a Szent Gellérten adja az est hangulatát, amit posztolhatsz az első üvegbor után. Pest-Budában az a hashtag, hogy a reggeli tömegben, az ebéd utáni kávészünetben, pláne az estjében pezseg az élet, élnek és élünk. Hát ne basszuk csak úgy el, kérlek, béke!